Sisters of the Golden Circle. A short story written by O. Henry and read for you in both Hungarian and English. Please enjoy. The Rubberneck auto was about ready to start. A Rubberneck autóbusz éppen indulni készült. The merry top riders had been assigned to their seats by the gentlemanly conductor. A vidám felső ülésszoros utasoknak az előzékeny kalauz már kijelölte a helyüket. The sidewalk was blockaded with sightseers who had gathered to stare at sightseers, justifying the natural law that every creature on earth is preyed upon by some other creature. A járda nézelődőkkel volt eltorlaszolva, akik azért gyűltek össze, hogy más nézelődőket bámuljanak, igazolva ezzel a természeti törvényt, miszerint a földön minden élőlényre vadászik egy másik. The megaphone man raised his instrument of torture. The inside of the great automobile began to thump and throb like the heart of a coffee drinker. A megafonos ember felemelte kínzóeszközét, a hatalmas autó belsejében dobogás és lüktetés kezdődött, akár egy kávéfogyasztó szíve. The top riders nervously clung to the seats. The old lady from Valparaiso, Indiana, shrieked to be put ashore. A felső ülésszoron ülők idegesen kapaszkodtak az ülésekbe, az Indiana állambeli Valparaisóból. Érkezett idős hölgy sikítva követelte, hogy tegyék partra. But before a wheel turns, listen to a brief preamble through the cardiophone, which shall point out to you an object of interest on life's sightseeing tour. Ám mielőtt a kerék megmozdulna, hallgassanak meg egy rövid bevezetőt a kardiafonon át, amely az élet városnéző túráján egy érdekes jelenségre hívja fel a figyelmüket. Swift and comprehensive is the recognition of white man for white man in African wilds. Afrika vadonjában gyors és teljes körű a fehér ember iránti felismerése. Instant and sure is the spiritual greeting between mother and babe. Azonnali és biztos a lelki üdvözlés anyja és gyermeke között. Unhesitatingly do master and dog commune across the slight gulf between animal and man. Habozás nélkül ért szót gazda és kutya az ember és állat közti keskeny szakadékon át. Immeasurably quick and sapient are the brief messages between one and one's beloved. Mérhetetlenül gyorsak és bölcsek a rövid üzenetek két szerelmes között. But all these instances set forth only slow and groping interchange of sympathy and thought beside one other instance which the Rubberneck coach shall disclose. Ám mindezen példák csak lassú és tapogatószó együttérzés és gondolatcserék a másik esethez képest, amelyet a Rubberneck kocsi feltár majd. You shall learn, if you have not learned already, what two beings of all Earth's living inhabitants most quickly look into each other's hearts and souls when they meet face to face. Meg fogják tudni, ha még nem tudták, mely két élőlény e földön az, amely ha szemtől szemben találkoznak, a leggyorsabban pillant a másik szívébe és lelkébe. The gong word and the glaring at Gotham car moved majestically upon its instructive tour. A gón zúgott és a Gothamot bámuló kocsi fenségesen elindult tanulságos útjára. On the highest rear seat was James Williams of Cloverdale, Missouri and his bride. A legmagasabb hátsó ülésen ott ült James Williams, a Missouri Cloverdale-ből és az ő mennyasszonya. Capitalize it, friend typo, that last word of words in the epiphany of life and love. Írd nagybetűvel, kedves szedő, azt az utolsó szót, a szavak szavát az élet és a szerelem epifániájában. The scent of the flowers, the booty of the bee, the primal drip of spring waters, the overture of the lark, the twist of lemon peel on the cocktail of creation, such is the bride. A virágok illata, a méhek zsákmánya, a tavaszi vizek ősi csöpögése, a pacsirta nyitánya, a citromhéj csavarintása a teremtés koktéljában, ilyen a mennyasszony. Holy is the wife, revered the mother, Galiptius is the summer girl, but the bride is the certified check among the wedding presents that the gods send in when man is married to mortality. Szent a feleség, tiszteletre méltó az anyja, elragadó a nyári lány, de a mennyasszony az az igazolt csekk az esküvői ajándékok között, amelyet az istenek küldenek, amikor az ember a halandósághoz házasodik. The car glided up the Golden Way. A kocsi suhant felfelé az Aranyúton. On the bridge of the great cruiser the captain stood, trumpeting the sights of the big city to his passengers. A hatalmas turistahajó vagy inkább városnéző hajó hídján a kapitány állt, és harsogva mutatta be a nagyváros látnivalóit utasainak. Megjegyzés, az eredeti szövegben Great Cruiser metaforikusan a turistabuszra utal.
Fordításban következetesebb lehet, a nagy városnéző kocsi hídján a kapitány állt. Igény szerint módosítható. Wide-mouthed and open-eared, they heard the sights of the metropolis thundered forth to their eyes. Tátott szájjal és hegyezett fülekkel hallgatták, ahogy a metropolis látnivalóit mennydörögve tárták szemük elé. Confused, delirious with excitement and provincial longings, they tried to make ocular responses to the megaphonic ritual. Zavartan, az izgalomtól és vidéki vágyaktól mámorosan próbáltak szemtanúi módjára válaszolni a megafonos szertartásra. In the solemn spires of spreading cathedrals they saw the home of the Vanderbilts. A törpeszkedő katedrálisok ünnepélyes tornyaiban a Vanderbilt család otthonát vélték látni. In the busy bulk of the Grand Central Depot they viewed, wonderingly, the frugal cot of Russell Sage. A Grand Central pályaudvar nyüzsgő tömbjében pedig álmélkodva Rajszelszlia takarékos kis kunyhóját vélték felfedezni. Bidden to observe the highlands of the Hudson, they gaped, unsuspecting, at the upturned mountains of a new-laid sewer. Mikor a Hudson magaslataira hívták fel figyelmüket, gyanútlanul tátották szájukat egy újonnan lefektetett csatorna felfordított hegyeire. To many the elevated railroad was the Rialto, on the stations of which uniformed men sat and made chop suey of your tickets. Sokaknak az emelt vasút volt a Rialto, amelynek állomásain egyenruhás emberek ültek és chop suey-ként aprították fel jegyeiket. And to this day in the outlying districts many have it that Chuck Connors, with his hand on his heart, leads reform. És a mai napig a külkerületekben sokan tartják úgy, hogy Chuck Connors kezét a szívére téve vezeti a reformot. And that but for the noble municipal efforts of one Parkhurst, a district attorney, the notorious Bishop Potter gang would have destroyed law and order from the Bowery to the Harlem River. És ha nem lett volna a nemes önkormányzati erőfeszítés egy bizonyos Parkhurst körzeti ügyész részéről, akkor a hírhedt Bishop Potter banda már régen felszámolta volna a törvényt és a rendet a Bowery-től a Harlem folyóig. But I beg you to observe Mrs. James Williams, Hattie Chalmers that was, once the belle of Cloverdale. De kérem, figyeljék meg Emeres James Williams-t, aki egykor Hattie Chalmers volt, Cloverdale hajdani szépségkirálynőjét. Pale blue is the bride's if she will, and this color she had honored. Ha a mennyasszony kívánja, lehet halványkék, és ezt a színt ő meg is tisztelte. Willingly had the moss rosebud loaned to her cheeks of its pink, and as for the violet, her eyes will do very well as they are, thank you. A moha rózsabimbó készségesen kölcsönzött arcának egy kis rózsaszínt, és ami az ibolyát illeti, szemei úgy jók, ahogy vannak, köszönjük. A useless strip of white chaff, oh no, he was guiding the autocar of white chiffon, or perhaps it was grenadine or tulle, was tied beneath her chin, pretending to hold her bonnet in place. Egy haszontalan fehér foszlány, ó nem, ő csak irányította az autót, fehér sifonból vagy talán grenadinból vagy tüllből volt az álla alatt megkötve, mintha a kalapját tartaná a helyén. But you know as well as I do that the hatpins did the work. De önök is olyan jól tudják, mint én, hogy a kalaptűk végezték a munkát. And on Mrs. James Williams's face was recorded a little library of the world's best thoughts in 3 volumes. És Emeres James Williams arcán a világ legszebb gondolatainak kis könyvtára volt feljegyezve 3 kötetben. Volume number 1 contained the belief that James Williams was about the right sort of thing. Az. Kötet azt a hitet tartalmazta, hogy James Williams a helyes fajta ember. Volume number 2 was an essay on the world, declaring it to be a very excellent place. A 2. Kötet egy esszé volt a világról, kijelentve, hogy az nagyon kitűnő hely. Volume number 3 disclosed the belief that in occupying the highest seat in a rubberneck auto, they were traveling the pace that passes all understanding. A 3. Kötet azt a hitet tárta fel, hogy azzal, hogy a rubberneck autó legmagasabb ülését foglalják el, olyan sebességgel utaznak, amely minden értelmet meghalad. James Williams, you would have guessed, was about 24. It will gratify you to know that your estimate was so accurate. James Williams, gondolnák, olyan 24 éves lehetett. Örülhetnek, hogy becslésük ennyire pontos. He was exactly 23 years, 11 months and 29 days old. Pontosan 23 éves, 11 hónapos és 29 napos volt. He was well built, active, strong-jawed, good-natured and rising. He was on his wedding trip.
Jó felépítésű, fürge, erős állkapcsú, jóindulatú és felemelkedőben lévő ember volt. Éppen nászúton járt. Dear kind fairy, please cut out those orders for money and 40 HP, touring cars and fame and a new growth of hair and the presidency of the boat club. Kedves jóságos tündér, kérlek, felejtsd el a pénzre szóló megrendeléseket, a 40 lóerős túraautókat, a hírnevet, az új hajkoronát és a csónaklub elnökségét. Instead of any of them, turn backward and give us just a teeny-weeny bit of our wedding trip over again. Ehelyett fordítsd vissza az időt, és adj nekünk csak egy icipici darabkát. Újra a nászutunkból. Just an hour, dear fairy, so we can remember how the grass and poplar trees looked, and the bow of those bonnet strings tied beneath her chin, even if it was the hat pins that did the work. Csak egy órát, drága tündér, hogy emlékezhessünk, milyen volt a fű és a nyárfák látványa, és a főkötő szalagjának masnia az álla alatt, még ha valójában a kalaptűk végezték is a munkát. Can't do it? Very well, hurry up with that touring car and the oil stock then. Nem lehet? Rendben, akkor siess azzal a túraautóval és az olajrészvényekkel. Just in front of Mrs. James Williams sat a girl in a loose tan jacket and a straw hat adorned with grapes and roses. Emeres James Williams előtt, és az ő ülése előtt, ült egy lány bő barna kabátban és szalmakalapban, amelyet szőlő és rózsák díszítettek. Only in dreams and milliners' shops do we, alas, gather grapes and roses at one swipe. Ó, jaj, szőlőt és rózsát egyszerre csak álmokban és kalapos üzletekben gyűjthetünk egyetlen mozdulattal. This girl gazed with large blue eyes, credulous, when the megaphone man roared his doctrine that millionaires were things about which we should be concerned. Ez a lány nagy, kék, hiszékeny szemekkel nézett, miközben a megafonos ember azt a tant hirdette, miszerint a milliómosok olyan dolgok, amelyekkel törődnünk kellene. Between blasts she resorted to Epictetan philosophy in the form of pepsin chewing gum. A hangos szónoklatok közti szünetekben epiktétoszi filozófiához folyamodott, pepsin rágógumi formájában. At this girl's right hand sat a young man about 24. He was well-built, active, strong-jawed and good-natured. A lány jobbján egy körülbelül 24 éves fiatalember ült. Ő is jó felépítésű, fürge, erős. Állkapcsú és jóindulatú volt. But if his description seems to follow that of James Williams, divested of anything Cloverdalian. De ha leírása hasonlónak tűnik James Williamséhez, vessük le róla minden cloverdalei vonást. This man belonged to hard streets and sharp corners. Ez az ember kemény utcákhoz és éles sarkokhoz tartozott. He looked keenly about him, seeming to begrudge the asphalt under the feet of those upon whom he looked down from his perch. Élesen nézett körbe, mintha sajnálná azt az aszfaltot is azok lába alatt, akikre magaslati helyzetéből lenézett. While the megaphone barks at a famous hostelry, let me whisper you through the low-tuned cardiophone to sit tight. Miközben a megafon egy híres szállodát ugat meg, hadd suttogjam önöknek alacsony hangfekvésű kardiafonon át, maradjanak csak nyugton. For now things are about to happen, and the great city will close over them again as over a scrap of ticker tape floating down from the den of a broad street bear. Mert most mindjárt történni fog valami, és a nagyváros ismét magába zárja őket, akár egy darabka telegráfszalagot, amelyet egy Broad Street-i medve odújából sodort le a szél. The girl in the tan jacket twisted around to view the pilgrims on the last seat. A barna kabátos lány hátrafordult, hogy szemügyre vegye a hátulsó ülésen lévő zarándokokat. The other passenger she had absorbed, the seat behind her was her Bluebeard's chamber. A többi utast már befogadta a tekintetével, a mögötte lévő ülés volt az ő kékszakál kamrája. Her eyes met those of Mrs. James Williams. Tekintete találkozott emeres James Williams szemével. Between two ticks of a watch they exchanged their life's experiences, histories, hopes and fancies. 2 óra pendülés között kicserélték életük tapasztalatait, történeteit, reményeit és képzelgéseit. And all, mind you, with the eye before two men could have decided whether to draw steel or borrow a match. És mindezt, figyeljék csak, a szemükkel tették, még mielőtt 2 férfi eldönthette volna, hogy kardot ráncson vagy gyufát kérjen kölcsön. The bride leaned forward low. A mennyasszony előre hajolt. She and the girl spoke rapidly together, their tongues moving quickly like those of two serpents, a comparison that is not meant to go further.
Ő és a lány gyorsan beszéltek egymással, nyelvük fürgén mozgott, akár két kígyóé, ez az. Összehasonlítás azonban nem szándékozik tovább menni. Two smiles and a dozen nods closed the conference. Két mosoly és egy tucat bólintás zárta le a megbeszélést. And now in the broad, quiet avenue in front of the rubberneck car a man in dark clothes stood with uplifted hand. És most a széles, csendes sugárúton a Rubbernec kocsi előtt egy sötét ruhás férfi állt, felemelt kézzel. From the sidewalk another hurried to join him. A járdáról egy másik sietett, hogy csatlakozzon hozzá. The girl in the fruitful hat quickly seized her companion by the arm and whispered in his ear. A gyümölcsös kalapot viselő lány gyorsan megragadta társa karját és a fülébe suttogott. That young man exhibited proof of ability to act promptly. Az a fiatalember bebizonyította, hogy képes gyorsan cselekedni. Crouching low, he slid over the edge of the car, hung lightly for an instant, and then disappeared. Lehajolva lecsúszott a kocsi szélén, egy pillanatig könnyedén függött, majd eltűnt. Half a dozen of the top riders observed his feet, wonderingly, but made no comment. Fél tucat felső ülésszoros látta csodálkozva a mutatványát, de nem szólt semmit. Deeming it prudent not to express surprise at what might be the conventional manner of alighting in this bewildering city. Okosabbnak tartva nem kifejezni meglepetésüket azon, ami talán éppen a leszállás szokásos módja ebben a zavarba ejtő városban. The truant passenger dodged a hansom and then floated past, like a leaf on a stream between a furniture van and a florist's delivery wagon. A szökött utas kikerült egy bérkocsit, majd úgy suhant tovább, akár egy levél a patakon, egy bútoros furgon és egy virágkiszállító kocsi közt. The girl in the tan jacket turned again and looked in the eyes of Mrs. James Williams. A barna kabátos lány ismét megfordult és emeres James Williams szemébe nézett. Then she faced about and sat still while the rubberneck auto stopped at the flash of the badge under the coat of the plainclothes man. Aztán visszafordult és mozdulatlanul ült, miközben a Rubbernec autó megállt a civilruhás rendőr kabátja alól felvillanó jelvény láttán. What's eaten you? Demanded the megaphonist, abandoning his professional discourse for pure English. Mi bájod van? Kérdezte a megafonos, felhagyva szakmai szónoklatával és tiszta angolra váltva. Keep her at anchor for a minute, ordered the officer. Tartsa helyben egy percre, utasította a tiszt. There's a man on board we want, a Philadelphia burglar called Pinky Maguire. There he is on the back seat. Look out for the side, Donovan. Van itt a fedélzeten valaki, akit keresünk, egy philadelphiai betörő, akit Pinky Maguire-nak hívnak. Ott ül a hátsó ülésen. Figyelj az oldalra, Donovan. Donovan went to the hind wheel and looked up at James Williams. Donovan a hátsó kerékhez ment és felnézett James Williamsre. Come down, old sport, he said pleasantly. We've got you. Back to Sleepy Town for yours. It ain't a bad idea hiding on a rubberneck, though. I'll remember that. Gyere le, öreg cimbora, mondta barátságosan. Megvagy. Vissza a Csipkerózsika városba neked. Nem rossz ötlet a Rubbernecken bujkálni, igaz? Ezt megjegyzem. Softly through the megaphone came the advice of the conductor. Halkan szólt a megafonon keresztül a kalauz tanácsa. Better step off, sir, and explain. The car must proceed on its tour. Jobb, ha leszáll, uram, és megmagyarázza. A kocsinak folytatnia kell az útját. James Williams belonged among the level heads. James Williams a higgadt fejűek közé tartozott. With necessary slowness he picked his way through the passengers down to the steps at the front of the car. A szükséges lassúsággal kereste az utat az utasok közt, lefelé a kocsi elején lévő lépcsőkig. His wife followed, but she first turned her eyes and saw the escaped tourist glide from behind the furniture van and slip behind a tree on the edge of the little park, not 50 feet away. A felesége követte, de előbb még odapillantott, és látta, ahogy a szökött turista előbújik a bútoros kocsi mögül, majd egy fa mögé oson a kis park szélén, alig 50 lábnyira. Descended to the ground, James Williams faced his captors with a smile. Lent a földön James Williams mosolyogva nézett szembe elfogóival. He was thinking what a good story he would have to tell in Cloverdale about having been mistaken for a burglar. Arra gondolt, milyen jó történetet mesélhet majd Cloverdale-ben arról, hogy betörőnek nézték.
The rubberneck coach lingered, out of respect for its patrons. A rubberneck kocsi kivárakozott, tiszteletből az utasai iránt. What could be a more interesting sight than this? Mi lehetne ennél érdekesebb látvány? My name is James Williams of Cloverdale, Missouri, he said kindly, so that they would not be too greatly mortified. A nevem James Williams, a Missouri Cloverdale-ből, mondta kedvesen, hogy ne hozzon túl nagy zavarba senkit. I have letters here that will show. Vannak itt leveleim, amelyek igazolják. You'll come with us, please, announced the plainclothes man. Velünk jön, kérem, jelentette ki a civilruhás rendőr. Pinky Maguire's description fits you like flannel washed in hot suds. Pinky Maguire leírása úgy passzol rád, mint a forró lukban mosott flénel. A detective saw you on the rubberneck up at Central Park and phoned down to take you in. Egy detektív látott a rubbernecken fenn a Central Parknál és telefonált, hogy fogjunk el. Do your explaining at the station house. A magyarázkodást majd a kapitányságon intézze. James Williams's wife, his bride of 2 weeks, looked him in the face with a strange soft radiance in her eyes and a flush on her cheeks, looked him in the face and said, James Williams felesége, 2 hete a mennyasszonya furcsa, lád fényű szemekkel és pirulú orcával nézett az arcába nézett és azt mondta. Go with them quietly, Pinky, and maybe it'll be in your favor. Menj velük csendben, Pinky, és talán a javadra válik. And then as the glaring at Gotham car rolled away, she turned and threw a kiss, his wife threw a kiss, at someone high up on the seats of the rubberneck. És amikor a Gothamot bámuló kocsi tovább gördült, ő megfordult és csókot dobott, az ő felesége dobott csókot valakinek ott fenn a rubberneck ülésén. Your girl gives you good advice, Maguire, said Donovan. Come on now. A barátnőd jó tanácsot ad, Maguire, mondta Donovan. Gyerünk most. And then madness descended upon and occupied James Williams. Ekkor az őrület szállt James Williamsre és megszállta őt. He pushed his hat far upon the back of his head. Mélyen hátratolta a kalapját a fején. My wife seems to think I am a burglar, he said recklessly. A feleségem úgy tűnik, azt hiszi, én vagyok a betörő, mondta vakmerően. I never heard of her being crazy, therefore I must be. Sosem hallottam, hogy őrült lenne, tehát nekem kell annak lennem. And if I'm crazy, they can't do anything to me for killing you 2 fools in my madness. És ha én vagyok őrült, akkor nem tehetnek semmit, ha ez alatt az őrület alatt megölöm ezt a 2 ostobát. Whereupon he resisted arrest so cheerfully and industriously that cops had to be whistled for, and afterwards the reserves, to disperse a few thousand delighted spectators. Erre olyan vidáman és szorgalmasan ellenállt a letartóztatásnak, hogy rendőröket kellett füttyenteni, majd erősítést, hogy szétoszlessák a néhány ezer elragadtatott nézőt. At the station house the desk sergeant asked for his name. Az őrszobán az ügyeletes őrmester a nevét kérdezte. McDoodle the Pink or Pinky the Brute, I forget which, was James Williams's answer. McDoodle a Pink vagy Pinky a vadállat, elfelejtem melyik, felelte James Williams. But you can bet I'm a burglar, don't leave that out. De fogadni mer, hogy betörő vagyok, ezt ki ne hagyja. And you might add that it took 5 of them to pluck the pink. I'd especially like to have that in the records. És hozzáteheti, hogy 5 ember kellett, hogy kitépjék a pinket. Különösen szeretném, ha ez bekerülne az aktákba. In an hour came Mrs. James Williams with Uncle Thomas of Madison Avenue in a respect-compelling motor car and proofs of the hero's innocence, for all the world like the third act of a drama backed by an automobile MFG. Co. Egy óra múlva megérkezett MRS James Williams a Madison Avenue-i Thomas bácsival, egy tekintélyt parancsoló autóval és a hős ártatlanságát bizonyító dokumentumokkal egészen. Úgy, mint egy színdarab harmadik felvonásában, amelyet egy autógyártó vállalat szponzorál. After the police had sternly reprimanded James Williams for imitating a copyrighted burglar and given him as honorable a discharge as the department was capable of. Miután a rendőrség szigorúan megfedte James Williamst, amiért egy szerzői joggal védett betörőt utánozott, és olyan tisztességes elbocsátást kapott, amilyet az osztály képes volt adni, Mrs. Williams rearrested him and swept him into an angle of the station house. MRS Williams újból letartóztatta őt és magával rántotta az őrszoba egyik szögletébe.
James Williams regarded her with one eye. James Williams félszemmel nézett rá. He always said that Donovan closed the other while somebody was holding his good right hand. Mindig azt mondta, hogy Donovan csukta be a másikat, miközben valaki fogta a jó jobb kezét. Never before had he given her a word of reproach or of reproof. Soha ezelőtt nem intézett hozzá egy szemrehányó vagy feddő szót sem. If you can explain, he began rather stiffly, why you? Ha meg tudod magyarázni, kezdte kissé mereven miért. Dear, she interrupted, listen. It was an hour's pain and trial to you. I did it for her, I mean the girl who spoke to me on the coach. Drágám, szakította félbe, figyelj. Ez számodra egy órányi fájdalom és megpróbáltatás volt. Én miatta tettem, úgy értem, a lány miatt, aki a kocsin beszélt velem. I was so happy, Jim, so happy with you that I didn't dare to refuse that happiness to another. Olyan boldog voltam, Jim, annyira boldog veled, hogy nem mertem megtagadni ezt a boldogságot mástól. Jim, they were married only this morning, those two, and I wanted him to get away. Jim, ők ketten csak ma reggel házasodtak össze, és azt akartam, hogy el tudjon menekülni. While they were struggling with you, I saw him slip from behind his tree and hurry across the park. Amíg veled küzdöttek, láttam, ahogy kilép a fa mögül és átsiet a parkon. That's all of it, dear, I had to do it. Ennyi az egész, drágám, meg kellett tennem. Thus does one sister of the plain gold band know another who stands in the enchanted light that shines but once and briefly for each one. Így ismeri fel az egyszerű arany karikagyűrű egyik nővére a másikat, aki abban a bűvös fényben áll, amely egyszer és röviden ragyog mindenkire. By rice and satin bows does mere man become aware of weddings. A férfi csupán rivel és selyemosnikkal veszi észre az esküvőket. But bride knoweth bride at the glance of an eye. De a mennyasszony felismeri a mennyasszonyt egyetlen pillantásból. And between them swiftly passes comfort and meaning in a language that man and widows wot not of. És közöttük gyorsan suhan át a vigasz és az értelem olyan nyelven, melyet férfi és özvegy nem ismer. The end. Thank you for listening. Have a great day.